Mikorra látja, hogy befejeződhet a projekt? Körülbelül. Évek óta üresen áll a budapesti biodóm. Most eljöttünk megkérdezni, hogy hogyan áll a projekt, és megmutatták nekünk, hogy mi készült el idáig. Biodómot mindenki látja, ha más nem a kerítésen keresztül, és mindenki tudja, hogy ez az állatkert egyik fejlesztése. És hát azt is lehet tudni, hogy most áll, de tőlünk mindenki nem azt kérdezi, hogy nem azt, hogy hát akkor most itt mi a helyzet a pénzügyekkel, hanem azt, hogy hát mikor lehet már jönni, mi lesz majd benne, és hát azért is gondoltuk, hogy a sétákba, az esti séták programjába is beleveszük a biodómot, tehát a kulisszák mögötti séták keretében az érdeklődőket kis csoportok a biodomba is bevisszük, hogy lehessen látni, hogy hol tart most, mi az, ami már elkészült, és hát mivel ugye előre haladott állapotban van, hiszen maga az építéskivitelezés már kész, ezért már az is elég jól kirajzolódik, hogy különösen mondjuk a tengeri bemutatónál, Nagycápamedencénél, ami fel is van töltve már vízzel, hogy kirajzolódik, hogy majd milyen élményeket kínál a közönségnek. Hát azt sajnos még nem tudjuk megmondani, hiszen ez nem rajtunk múlik elsősorban, hogy ez mikor lesz, de hogyha egyszer eljutunk oda, és mi nagyon bízunk ebbe, akkor egészen különleges élményeket tudunk itt a közönségnek adni. Ugye maga az építéskivitelezés az befejeződött, de hát még különböző burkolatok, műszikla, díszletezés, információs rendszer, termőföld, növények és állatok betelepítése, igazából ez az, ami még elsősorban hátra van. Hol vagyunk most? Ahol most vagyunk, az a biodómon belül a tengeri akvarisztikai résznek, konkrétan az óriás cápa medencének az azt körülvevő közönség tér, és ez a nagy betekintő ablak. Ugye ez a legnagyobb tengervizes medencének készült Magyarországon, nagyjából 2,5 millió literes. Hát most ennél több víz van benne, ez egyelőre édesvíz, hogy az épület szerkezet a víznek a terhelését, a súlyát fölvegye. Azért van benne most valamivel több, mert hogy amikor ez elkészül, akkor a benne ilyen koralszirtek és egyéb dolgok lesznek kialakítva, ha úgy tetszik, díszletezve, vagy hát berendezve, mint egy akvárium, csak nagyba lesz, és azoknak is van vízkiszorításuk, ahelyett is most egyelőre víz van. De a lényeg az, hogy ugye ezen a nagy betekintő ablakon majd jól rá lehet látni erre a medencére, ráadásul itt szemben ilyen lelátókat alakítottunk ki, van fix és kihúzható része, tehát kicsit olyan, mint egy ilyen auditorium, egy előadóterem. Ugye ami azért is fontos, mert hogyha megnézzük a mostani legnagyobb tengervizes medencénket, ez a Cápasulinak a nagy medencia, ahol rendszeresen tartunk merüléses cápaedetést, és hát erre nagyon kíváncsi a közönség, de egy forgalmas napon ott annyian vannak a betekintő ablak előtt, hogy hát olyan nagyon el se lehet férni, és ugye például ezt a problémát is így meg lehetne oldani, hiszen itt, hogyha ez majd elkészül, akkor ezeken a lelátókon egy időben 100-nál is több ember el tud foglalni, úgyhogy mindenki lát mindenkitől, és hát akkor még többet tudunk megmutatni. Ugye ráadásul más irányból is rá lehet látni erre az óriás cápamedencére, van például egy olyan alagút is, egy ilyen akril vagy polikarbonát, szóval a plexi alagút, ami abban különbözik a más hasonlóktól, hogy nem csak a fejünk fölött meg két oldalt láthatjuk a tengeri állatokat, hanem a lábunk alatt is, mert az állatok ez alatt az üveg folyosó vagy plexi folyosó alatt is át tudnak úszni. Ez a biodómnak a látogató útvonalának a legmélyebben fekvő pontja, amit mi ilyen búvárharangnak nevezünk, mert hogy innen lehet a legmélyebbről belátni a nagy cápa medencébe is, és hát úgy is van kialakítva, hogy ne csak előre, nem fölfele is lássunk. Nyilván, amikor kész lesz, akkor persze más lesz a megvilágítás, ez most ilyen üzemi megvilágítás. A biodóm most üresen áll, de ugye a medence az meg van töltve. Mennyire veszteséges az állatkertnek, hogy üresen áll a medence? Milyen gyakran kell tisztítani? Itt még életfenntartásról nem kell gondoskodni, tehát ugye azokban a medencékben, amikben tengeri állatokat tartunk, vagy bármilyen akváriumi állatot, hogy nyilván a szűrésről, egyáltalán a víznek arról az állapotáról, hogy ott élet működhessen, arról gondoskodni kell. Nyilván most még itt erről nincsen szó, tehát azért van feltöltve a medence, nem azért, mert bármi is élne benne, hanem azért, mert amikor 2,5-3 millió liter víz van benne, akkor hát az
elég komoly súlyt is jelent az épület szerkezetre, és akkor hát ezt így meg kell szoknia, be kell állnia, úgyhogy ezért van most benne víz.